Indulhatunk. Szóval a szenvedéseink csak folytatódnak. Miután tisztáztuk, hogy még nem tudunk gondolkodni, de azon vagyunk, hogy ez megváltozzon, ugye az is kiderül, hogy amikor az embernek egyszer sikerül valaminek a mélyére látni, akkor az egy olyan boldogság, amikor azt mondom, hogy te jó ég, így azelőtt sose gondoltam erre. De ha már látod a lehetőséget és átéled, akkor ez egyszerűen be fog költözni a lényedbe. Tehát nem tudsz a felszínen csúszkálni többé, ami viszont elég fájdalmas, amikor az önismeret útjára tévedünk. Ami szintén a második feladatunk, ugye, hogyha valóban meg akarod tanulni ezt az inspiratív, intuitív gondolkodást, mert tudnod kell, hogy magadban milyen ellenpontokat és ellenlényeket, ellenhatalmakat hordozol, amiket azért hoztál magaddal ebbe az inkarnációba, hogy ne legyenek. Mert ilyet is hoztunk. De ez majd később jön. Most egyelőre az a lényeg, hogy ez a fajta gondolkodás, amit Steiner felvázol, ez felemeli az értelmet, Michaeli értelemben felemeli, és az ember, amikor imaginatíve néz valamit, akkor már nem fogalmakban fog gondolkodni, hanem képekben. És amikor ez megtörténik, és az esti gyakorlat ezt fogja bemutatni nektek, abban a pillanatban ott van az inkarnáció őrszelleme melletted, az őrangyalod, mert ilyen minden egyes embernek adatik. Minden inkarnációdban ő kísér, mindent tud rólad, viszont veled hullámzik az ő élete is. Ha te buksz, veled kell buknia. Ha fejlődsz, veled emelkedik. Nem hagyhatja el az emberét. A képi gondolkodás az angyalt a közeledbe hozza, és onnantól kezdve kiépül a kapcsolat. És az esti gyakorlat ezt a kapcsolatot tovább fogja erősíteni. Milyen ez a gondolkodás? Elképesztően eredeti lesz. Tehát tele van fantáziával, képpel, meghökkenti a másik embert, hogy miért nem tudtam eddig így gondolkodni. És megszületik a törekvés. Eredeti lesz, lényeglátó, megkülönbözteti a lényegest a lényegtelentől, és kiváló orra lesz az öncsalás és a hazugság felismerésére. Csak aztán jönnek a problémák, hogy ezen az alapon át kell rendezni az életemet. És ez már nem mentes a fájdalmaktól, igaz? Mintakereső ez a gondolkodás. Amikor rátekint valamire, keresi a már általa ismert időszakokban, körülmények között a hasonlatosságot. És ezzel elkezdi tapogatni a karma törvényét, hiszen a körülményeket, az emberi élet körülményeit az első hierarchia, a kerubok rendezik körénk. De csak abból tudnak dolgozni, amit éjszaka tőlünk kapnak, gondolati energiákat. Tehát amint az én gondolkodásom magasabb, a kerubok másképp teremtenek. De erről is fogunk még beszélni. Az, hogy analógiát keresek a gondolkodásban. Tehát keresem a hasonló dolgokat. Amikor mondtam, hogy a képeket úgy rendeztem össze, hogy legyen fogalmunk arról, hogy nem is olyan régen a hierarchia tan az a közművelődés része volt. Ma azt kell mondanom, hogy Rudolf Steiner neve és munkássága a 21. század legjobban őrzött titka. De ennek oka van. Ezt úgy sikerült elrejteni, és csak az fog rátalálni, aki keresi, vagyis aki kapcsolódik ehhez az impulzushoz. Most megint igazolódik, amit mondtam, hogy senki nem hull bele véletlenül egy ilyen dologba. Tehát ez folytatása egy múltnak, és majd részletesebben akkor beszélünk erről, amikor a Mihály iskoláról kell tanulnunk. Az már a karmatanhoz tartozik, de talán előzetesen utalhatok rá. Mert az egyik könyv, amit hoztam, a Rudolf Steiner él, az az én kísérletem volt. Nem vagyok rá túl büszke, mert nagyon nehéz végigrágni magadat ezen a könyvön. De mentségemre szóljon, hogy 1998-ban fejeztem be, abban az évben, amikor a Bestia 3-szor teljesült be, tehát a harmadszor 666 évében. És mivel mindig tartom magam a ritmusokhoz az éven belül is, nekem fontos volt, hogy abban az évben, március 30-án mutassam be a könyvet, dr. Steiner halál évfordulóján. És nagyon nehéz volt megírni, nagyon gyorsan kellett dolgoznom, tehát ilyen krumpli nyomószerűen jött át az egész.
és tudtam, hogy nagyon sok egyszerre, de azt is tudtam, hogy ebben az évben nekem ellenpontot kell csinálni a világban. És minden, ami létezett, az keresztbe feküdt. Tehát akkor, amikor ez készült, akkor még nem volt digitalizáció. Nekem állandóan nyomdába kellett rohangálni, és leírni papírokkal, meg képekkel, meg borzalmas volt. Mikor az ember egy ekkora méretű könyvet nem csak megír, de elkezd kínlódni a kézirattal, a javításokkal, a lektorálással, a korrekcióval, utána soha többé nem veszed a kezedbe, mert annyira eleged van belőle. Lehet, hogy ez az előíteltem oka. De amit akartam, az végül is megvalósult általa. És majdnem egy hónappal a végső megjelenés előtt közölték, hogy hát nem lesz. Egyszerűen nem lesz, mert abban a nyomdában, ahova én mindig is jártam, elvesztették az üzemvezetőt, és akkor még szedőterembe kellett lemenni, ahol a ólombetűkkel, keretekkel dolgoztak a nyomdászok, bőrkötényben. Tehát ez egy más világ volt. És nincs üzemvezető. És akkor hát mondanom se kell, hogy éjjel-nappal erre koncentrált az ember, de hát lennie kell, mert az idő. És akkor jön a telefon, hogy jó, megvan az üzemvezető, és akkor elmegyek, és belép az ajtón az üzemvezető, és tényleg egy olyan igazi, jókötésű, erős testű nyomdászember a kötényében, minden, elém lép, nyújtja a kezét, én is az enyémet, és azt mondja nekem, hogy Angyal Mihály vagyok. Ugye erre mit mond az ember? Köszönöm, urak. Angyal Mihály vagyok. És megcsinálta a könyvet. Szóval megszokjátok a karmatandra, hogy a kerubok így dolgoznak. A mi fantáziánk az semmi, a közelébe nem ér a kerubok fantáziájának. Tehát olyan elegáns koreográfiával intézik az ember életét, hogy térdre rogy az ember. Na, és 3000 példányt vittünk át. Én mindig kommunista pártházakban tartottam szellemtudományos előadást, mert ellenpontot akartam tenni. Ez majd a jó és a gonosz problémájánál, karmatamban, majd ezt megbeszéljük, hogy miért. Mert nekem nem az a dolgom, hogy lebeszéljem a kommunistát a kommunizmusról. Az az ő dolga, hogy mit csinál. Nekem az a dolgom, hogy én egy ellenpontot teszek a világban. Az ő munkájával szemben fölállítom a magamét, azt jó napot. Az egyensúly az a kerubok dolga. De a lényeg az, hogy ők hihetetlenül oldják meg a dolgokat. 3000 példány ebből a könyvből, 5-öt alig bírtam fölemelni, olyan nehéz. És nyomdai csomagolásba behordjuk a pártház, a kőbányai pártház portás fülkéjébe. Azért jártam oda, mert nem kellett mikrofonba beszélnem. A lépcsőzetesek voltak az ülések, igaz, hogy mindent vérvörös lepel borított, de ez engem nem zavart, különösebben a szín, és nagyon jó volt az akusztika. És hát megérkezünk a könyvekkel, be a Portás bácsi fülkéjébe. Portás bácsi nagyon szeretett bennünket, mert ahányszor én fölmentem, és én nem egy napra mentem, hanem mindig 2 napos volt a téma. Akkor ő telerakta a büfét, olyan ételmennyiséget rendelt, mint soha azelőtt, mert rájöttünk arra, hogy ezotérikus tartalmak szünetében mindenki fal. Nem eszik, hanem fal, hogy leföldelje magát. Ezért óriási üzlet volt neki, mikor én odajöttem. Na, és ott tüsténkedett körülöttünk, amikor ez csak a könyvoszlop így elkezdett így dőlni, és akkor berohant a raktárba, és egy 1,5 méteres Lenin szoborral így neki döntötte. Úgyhogy Vladimir Iljis tartotta a Rudolf Steiner Él című könyvet. Na most ezek a jó dolgok az életben, ezeket észre kell tudni venni. Mert ezek nem lesznek benne a történelemkönyvben, de a hatásuk nagyon erős. És ez minden egyes emberre vonatkozik. Majd ha megbeszéljük az éjszakai életünket, hogy hova tűnnek éjszaka a filomtesteink, és hogyan kommunikálnak a szellemi kozmosz, akkor megértitek, hogy ezek nem jelentéktelen dolgok, csak mi elsiklunk, mert hát kit érdekel, ugye? Na, szóval a képek további része alatta hoztam David Newbettnek, skóciai barátom, festőművész barátom, minden könyvünket jóformán ő illusztrálta, egy festményét, Az ember és az angyala címmel. Ez a mai világ, az ember állapota, benéz a tükörbe és csak saját magát látja. Az angyal viszont hordja az ő emberét, és a bal szárnyában ott van az embernek a küzdelmes, nehéz kezdete, múltja, és aztán a jobb oldalon, amikor elindul végre a szellem felé.
Mert aki a 20.-21. században Európába inkarnálódik, annak ez az út van szánva. De hát nem egy nagyon könnyű ösvény. Ő fogja kifesteni a kápolnánkat belül egyébként. Ez alatta pedig, ez egy nagyon érdekes kép, nem a múltkor, hanem még bölcsként kaptam egy kérdést, hogy a virágszirmok, hogy van 6 szirmű virág, 5 szirmű virág, van a rózsa sokszínű, geometrikus, sokszögű megjelenése, és akkor eszembe jutott, hogy volt nekünk valahol egy illusztrációnk, ahol Steiner utasításai nyomán lerajzolták, hogy például a Vénusz, ahogy kering a pályáján, az nem zúg így el, mint egy ilyen kis kattogó valami, hanem táncol. És a Vénusz tánca adja az 5 szirmú virágok formáját a Földre, azt sugározza le. A másik pedig ugye Anael, a Vénusz arkangyala, Samael, a Mars arkangyala, a rózsa vörösében az ő formái öntenek testet. Tehát, hogy minden eredet a kozmoszból jön. Még a virágszirmok száma is csillagmozgásokból vetül a Földre. Úgyhogy hozzá kell szokni arra, hogy mindennek az eredetét keresd meg, és amikor az eredetet keresed, hova jutsz? A kozmoszba, mert onnan ered minden. Ez a 3 kép, az belső illusztrációja a Rudolf Steiner Él című könyvnek. Egy művészbarátnőm rajzolta meg, ő már odaállt suttog azóta is, és tulajdonképpen az emberiség mai helyzetét ábrázolja ez a 3 rajz. Középen a Krisztus ember, tehát a Krisztussá vált ember, bal oldalt Lucifer, a vágy fejedelme, a nagy kísértő, akit ugye az egyházi irodalom ördögként címez, a másik pedig Ahriman. Ugye, ahogy Lucifer a vágy, az illúziók, az önzés, az önközpontúság fejedelme bennünk, és elég jól lakik bennünk, nagyon szépen intézi a dolgokat, úgy Ahriman a hazugság, a halál és a félelem ura. Ő az anyag hozója a teremtésben. Hogy hogyan lépett be, és milyen előzményekkel, azt mindjárt megtudjuk a teremtés folyamatában. Alatta 2 képet tettem, ezt egy indiai ismerősöm küldte nekem. Ugye a reinkarnáció ábrázolása az indiaiaknál az egy végtelenített samszára, egy sorskerék. Az indiai számára a Földön élni szenvedés. Ez még ma is így látszik az ő életvitelükből, nem nagyon érdekli őket az anyagi világ. És újra visszatér, és újra végig kell menni betegségen, öregedésen, halálon, és a végtelenség zajlik ez, amíg az ember éntelenül eltűnik a nirvánában. Na most ez az, ami a Golgota óta alapvetően megváltozott. De az ősi ázsiai szemlélet még így látta a reinkarnációt. Mi egészen másképp fogunk erről majd beszélni. A mellette lévő kép William Blake, 18. századi ötvös, költő, filozófus és látnok. Egyébként a Szépművészeti Múzeumban van most tárlata, aki meg tudja tenni, nézze meg. Csodálatos. Látomásaiból festett, itt például az elvakult, lázadó angyal, aki hatalmas erejű, de nincs látása, vak, és bilincs van a bokáján. Ha megnézitek Európa jelenlegi helyzetét, Nyugat-Európa vezetőinek 90%-a ilyen állapotban vezet, ha szabad ezt mondanom. Tehát én itt most nem elvont ezotériáról beszélek, hanem a jelenlegi életünk valósága. Amikor egy lélek valamilyen oknál fogva elveszti az önállóságát, az önazonosságát, fogva van. Tehát bilincs van a bokáján és hályog van a szemén. Ez modern értelemben lehet politikai, ideológiai, ilyen-olyan elkötelezettség, zsarolhatóság vagy meztelen érdek. Tehát eladtad magad, elvesztetted morális állagodat, és kénytelen vagy tenni, amit teszel akkor is, ha látod, hogy nem jó, amit teszel. Ennél keservesebb sors nem létezik. A másik oldalon ugye az embert védő angyal, aki próbálja az emberiséget távol tartani a démoni hatásoktól, nem fog menni. Nem fog menni, mert mindannyiunk lelkében ott csücsül Lucifer is és Ahriman is. Már úgy jövünk a Földre. De az inkarnáció folyamán
mivel az én már belépett az ember testébe, tudunk a szellemi énről, változtathatunk az arányokon, és eljuthatunk oda, hogy ezeket az ellenlábasként kapott szellemeket felmenthetjük bizonyos funkciójuk alól a saját életünkben. Vagyis nem veszem be többé a hazugságaidat, nem ájulok bele a pénzbe, nem adom el a barátomat anyagi haszonért és hasonlók. Régen túl vagyunk arról, hogy tisztességes, lelkiismeretes ember vagyok, pusztán azért, mert nem lopok és nem csalok. A lelki ismeret, ahogy a magyar szó olyan gyönyörűen kifejezi, arról beszél, hogy ismered a lelked állapotát. Na ez mindjárt más fénytörésbe helyezi az embert, igaz? Mert ez az ismeret még elég hézagos bennünk. És innen gyökerezik a félelmünk a további felfedezésektől, hogy biztos, hogy akarom tudni. De hát enélkül meg nem tudnak neked mutatni semmit, csak illúziókat a szellemvilágban. Na, a legalsó, az a lányom ötlete volt, egy tanulmányt csináltunk a Covid idején, és az Apokalipszis 4 lovasáról ugye eszembe jutott, hogy melyik nem lovagol a fejünk fölött, hiszen mi az utolsó 3-4 évben mind a 4-et megéltük. Ugye? A halált, a járványt, a háborút és az éhínséget. Tehát mind a 4-en itt vannak, de van egy 5. Ez pedig a dezinformáció, a hazugság, ami mindent elborít. És akkor az emberbe felrémlik a helyzet, hogy de hát ha én akarok úgy gondolkodni, ahogy Steiner rámutatott erre a gondolkodásra a szabadság filozófiájában, akkor honnan tájékozódjak? Az újságokban az igazságnak a morzsáit időnként megtalálod, de a hamis fénytörésben, a lényegtelent előretolva, a lényegest elrejtve. Akkor hogyan, milyen forrásból merítsek? Hát, a saját éteri gondolkodásodból. Tehát kezdjél el egy problémával foglalkozni. Alaposan gondolj bele, újra és újra hozd elő. És amikor este eljön a gyakorlat ideje, tedd bele a visszapillantásodba, és ajánd fel a szellemvilágnak. És hajnalban kiegészül a kép, választ kapsz, megoldást mutatnak. És kiépül a tudat kapcsolódása a nappali és az éjszakai élet között. Ez is egy követelmény Közép-Európában. Tehát ezek a képek erről beszélnek. Itt pedig, hát legfölülre mindig szeretem Szent Mihályt tenni. Alatta Európa pecsétje, az Európa könyvünk címlapjára került. 2015-ben került a kezembe ez a könyv. Évek óta tudtam erről a pecsétről, és tudtam a történetét is, hogy Steinernek az egyik legjobb tanítványa, dr. Eugén Koliszko, orvos, gyermekorvos volt, történész, biológus, igazi reneszánsz ember. 1939-ben kivándorolt a nácik elől, nem volt zsidó, de nem állhatta a nácikat, és kivándorolt Angliába, és ült a Paddington állomáson Londonban, és várta a vonatját, amikor egy lappapírra felrajzolta Európa pecsétjét, és belerajzolta a grál kereszténységet, mint Európa jövőjét. És felrajzolta a csillagkört, 1939. november 28. Ez a csillagkör került az Unió zászlajára 1955-ben, de üres. A közepet nekünk kell beletenni. És a közép a holdsarlóból megszülető nap. Tehát a régi holdkultúrák, a Káli Juga sötétségéből a nap fog felkelni az emberi tudatban. Ez a szellemtudomány napja. És ez a grál kereszténység napja is, amit nekünk kell beletenni ebbe a csillagkörbe, de ő azt írta, hogy ez egy grál templom, egész Európa a Szent Grál templomává fog válni, ahol az egyes oszlopok, az európai nemzetek, akik egymás különbözőségeit tisztelettel fogadva, megbecsüléssel elfogadva, egymásra építve olyan szellemi szövetségre lépnek, hogy a naptudat, a testvériség napja egész Európában fel tud emelkedni a tudatokban. És akkor megszületik az, amit hát tulajdonképpen utoljára a francia forradalom tűzte a zászlajára, ugye, hogy szabadság, egyenlőség, testvériség, de egyik sem valósult meg, egyelőre még. Amikor én egyszer egy évig fogadtam diákokat, egy támogatás keretében, peregrinuszokat, vándordiákokat fogadtam Ispánkra, bentlakással, akkor tettem fel olyan kérdéseket a 10 éves, 20 éves fiataloknak, ez a 10-es évek közepén volt,
feltettem bizonyos kérdéseket, hogy látják a jövőt, és hogy látják a szabadság és az egyenlőség és a testvériség helyzetét. És az egyik diák hozott nekem egy rajzot, 3 kuka. És rá volt írva, hogy a fiatalok elég pontosan látják a helyzetet. Amikor megkérdeztem, hogy szerintetek miből származik a gazdagság, akkor azt válaszolták, hogy a szegénységből. És ez pontosan így van. És amikor később beszéltünk a közgazdaságtanról, mert van egy szellemi ökonómia is, de az átlagos közgazdaságtan nem tanítja azt az alaptételt, hogy a világ anyagi javainak a körforgásában nincs profit. Nem létezik a haszon. Ahol a haszon megjelenik, ott a másik oldalon keletkezik egy hiány. Tehát ezen az alapon kellene újra gondolni, hogy a testvériség a gazdaságban kell, hogy megjelenjen. Tehát, hogy nekem kötelességem a másik ember szükségleteiről gondoskodni. Szabad a szellememben tudok lenni. Egyenlő pedig a jogi politikai életben, amikor a jogaim és a kötelezettségeim egyformán kiegyensúlyozva ott vannak, kínálva. És tudjátok, hogy ki az, aki az első módon ezt a legszebben megfogalmazta? Hol volt még akkor? Steiner, még a szellemvilágban készülődő. Petőfi Sándor, aki a 19. század költőinek című versében azt írta, hogy ha majd a bőség kosarából mindenki egyformán vehet, ha majd a jognak asztalánál mind egyenként foglalunk helyet, és ha majd a szellem napvilága ragyog minden ház ablakán, akkor mondhatjuk, hogy megálljunk, mert itt van már a Kánaán. Most ezt azért mondom, hogy a magyar lélekben ott van készen minden alap. Ezért tudtam én elkezdeni ezt a munkát. Ez lehetetlen lett volna Dél-Afrikában, pedig koloniális angolok között éltem. Talán könnyebb lett volna a Kikuyu vagy a Masszái törzsvidékén, de hát nekik ez még nem feladatuk. És amikor hazaértem, akkor jöttem rá, hogy itt minden megvan hozzá. Tehát a nyugat-európai magas kultúrákban az emberekben kialszik a szellem iránti vonzalom. Mert a Föld egy luxusvilla. És tulajdonképpen mi itt a középen vagyunk, kelet és nyugat között. Ugye Amerika az egész világból egy szupermarkettel jól felszerelt luxusvillát képzel. Oroszország templomot akar építeni. De most mi a kettő között vagyunk. És ami itt a középben megszületik, Steiner arra intett bennünket, hogy késedelem nélkül továbbítsuk az orosz kultúrcsírának. Na most ennek a szellemi ténynek a fényében figyeljétek meg a cirkuszt az olaj és a gáz körül. Mert a történelem felszínén zajló események szinte soha nem mutatják meg a mélyben igazi okokként jelenlévő erőket. Bizonyos erők nem akarják, hogy a közép kelet felé forduljon. A 6. korszak, mi most az Atlantis utáni 5. korszakban vagyunk. A 6. korszak az oroszoké, és ők képesek arra, hogy átvegyék tőlünk, ami bennünk megjelenik a grál kereszténységből. Ezért minden mozdulat arra irányul, hogy levágni a közepet a keletről. Nem fog sikerülni. Nem fog sikerülni, mert szellemileg össze vagyunk kötve. Na most a tanulmányaink során meg fogjátok szokni, hogy ami a felszínen történik a történelemben, nekünk annál sokkal tovább kell látnunk. Sokkal tovább kell látnunk egy történelmi eseményben. Új módon kell nézzük az évszámokat. Hát hogy utálja a mai gyerek a történelmet? Könyörgöm, semmit nem kap, csak számsorokat, hogy ekkor ez volt, ekkor élt, ekkor meghalt, legyőzték, megverték, fölemelt. Kit érdekel? Ez nem az eleven létesülése az emberiségnek. De azt mondom, hogy 1861, dr. Steiner születési éve. Abban az évben 3 ember inkarnálódik. Egy középre, és hozza a szellem szabadságát. A Oroszországban II. Sándor cár felszabadít 40 millió muzsikot a jobbágyság terhe alól, tehát hozza a szabadságnak ezt a formáját. A másik oldalon, Amerikában, nyugaton berobban a polgárháború a néger rabszolgák felszabadításáért. Tehát a szabadság 3 irányból jön a földre. Ugyanakkor
Dr. Steiner Közép-Európában, Magyarországra inkarnálódik, az első elemi iskola tanítója magyar. Mura királyon született, Ispánktól 40 kilométerre. Ha átmegyünk a horvát határon, egy nagy táblán egy hatalmas Steiner kép van, azzal fogadnak, hogy üdvözöljük dr. Steiner hazájában. Ez már azért, ez már valami ahhoz képest. Tehát ő jön a középben, és hozza ezt a fajta felvilágosult, felemelt értelemmel bíró emberiség számára a gondolkodás és az emlékezés lehetőségét. Angliában ugyanabban a februárban megszületik Alfred John Whitehead, az egyik legfinomabban művelt filozófus, matematikus elme, a szervezettség, a logika, a ráció bajnoka. Csodálatos írásai vannak. Indiában megszületik Rabindranath Tagore 61. februárjában, ő pedig a védák és az upanisádok szellemét hozza be, és fonja bele a modern hindu költészetbe. Egyébként imádta Magyarországot, rengeteg időt töltött Füreden, szív problémái voltak, és nagyon szerette a magyarokat, és a Balatont. Tehát ez az év, 3 személy, 3 impulzus. Minden történelmi tanulmányt ezzel kell kezdeni. Ha neked van egy pont, ami érdekel, akkor nézd meg, most már a neten biztos minden információ ott van, erre lehet használni. Hogy abban az évben itt, ott, amott mik történtek. És meg fogod látni, hogy ezek a történések összefüggnek egymással. Mert egy fókuszból ömlenek az energiák a Földre. Tehát el kell kezdeni egy új történelemszemléletet építeni magunkban. De ez csak egy töredéke annak, ami az emberre vár ilyenkor. Ezt csak példaként hoztam. Mellesleg Új-Zélandon a maorik. Ahol én éltem, a Kikuyu és hát zulukkal nem annyira, de az Kikuyukkal és a szamburukkal szorosabb kapcsolatban is voltam, munkakörileg. Egy angol banknak voltam a személyzeti pszichológusa, és ha a bank új, hát terjeszkedett, akkor nekem kellett előre menni, tanulmányt végezni a környezetről, a szokásokról, hogy hogyan lehet bevezetni oda például egy bankfiókot. És ez egy nagyon érdekes munka volt, és nagyon változatos, és ott nagyon sok olyan bölcsességet találtam a fekete emberek, az afrikai feketék lelkében, amit még a fehérek nem tudtak megmérgezni. Tehát volt egyfajta látnokiság. És nagyon érdekesen lehetett velük beszélgetni, mert volt egy tulajdonságuk, hogy csak arra válaszoltak, amit kérdeztél. De szó szerint. Tehát nem kezdtek ilyen tirádákba. Ha én valakivel találkoztam és megkérdeztem, hogy ez a pont messze van-e, akkor azt mondta, hogy messze, és tovább ment. ez így, és akkor utána kell, de igen, de akkor, és akkor arra válaszol, de nem kezdte el magyarázni, hogy így vagyunk olyan, hogy nagyon érdekes lelkiviláguk volt. Aztán megrontották őket a fehérek, úgyhogy ma már más Afrika, mint amikor én ott éltem. De az ottani lelki alapok teljesen mások, mint az európai lélek. Tehát Afrikában él egy őserő, ami a távoli jövőben fog kiemelkedni. És maga a tény, hogy őrült mennyiségű szellem inkarnálódik az afrikai földrészre. Látszólag reménytelenül, mert van 8 gyerek, abból 3 túléli a kamaszkort. És mindenki azt szokta kérdezni, hogy jó, de hát akkor ennek mi értelme van? Hát az az értelme, hogy az emberiség nagy része nem fizikai testben él a Földön, hanem szellemtestben, különböző bolygók holdjain. Tehát a kozmosz tele van emberiséggel, de egy töredéke kerül a Földre. Most vigasztalásul közlöm, hogy mivel a Föld a legsötétebb színpad és a legkeményebb környezet, ahol az ember szkafanderbe jár, ezért edzetteknek kell lenni, aki hajlandó leereszkedni és ezt végigcsinálni. Tehát mi már valószínűleg sok mindenen túlestünk, hogy ezt elbírjuk. Ettől függetlenül a mai tudomány semmi más nem ismer el az emberi fejlődés alapjául, mint a genetikát és a környezetet. Semmi más nem befolyásolja az embert, holott az igazság ettől nagyon messze áll, mert éppenséggel az éteri és az asztrál erők és a planetáris arkangyalok állandó besugárzása az ember életében hozza el Én nem merültem le.
Tudtam, hogy ki fog velem szúrni Arimán, mindig kiszúr. Tehát Európa pecsétje. 15-ben kezdődött el a migráció, és 15 januárjában elővettem ezt a cikket, és elkezdtem keresni a cikkben említett könyvet. Ugyanis dr. Eugen Koliszko, miután megrajzolta ezt az Európa pecsétet, 2 óra múlva a vonaton meghal szívrohamban. És mivel ezek az információk tőle a halál előtti órákban jöttek, ezek nagyon komoly szellemi energiákat hoztak, mert az ember a halál közelben, akár tud róla, akár nem, hogy a közelében van a halálnak, nagyon sok tisztánlátó képességet hoz sűrítve be az életébe. És ez egy olyan látomása volt, ami teljesen igazolódott később, a későbbi években, és én elhatároztam, hogy megtalálom valahogy ezt a könyvet, ami az ő hagyatékából, ebből a papírlapból 3 tanítványa által született. És na és így? Jó? Jó? Nagyon figyelünk. Akkor kiabálni fogok, amíg valaki feltölti. Nem lehet csatlakoztatni? Hova? Van egy külső elemem, esetleg azt megnézem meg. Lehet, hogy az autóban van elem, megnézem. Jó, tehát tudtam, hogy létezik egy könyv ebből a hagyatékból, és elkezdtem keresni, és megtudtam, hogy 1943-ban adták ki utoljára Angliában, egy szintén Németországból Angliába kivándorolt hölgy, aki dr. Koliszkónak a tanítványa volt, Joanna Scott. Ő megjelentetett egy Európa könyvet ebből a hagyatékból fakadóan, és persze senki nem tudta megszerezni ezt a könyvet, hát mindenhol kerestem, neten, itt-ott, amott. Aztán egyszer csak Ispánkra költözött egy fiatal házaspár, a fiú informatikus volt, és mondtam neki, hogy már 1,5 éve kergetek egy könyvet, és azt mondta, hogy na jó, akkor add nekem ide. 1 héten belül hozta nekem az új-zélandi közkönyvtár leselejtezett példányát. Eljön az óra, eljön az ember. Kinyitom, emlékeztek talán, aki idősebb korosztály, hogy régen a könyvek sarkában volt egy papír kis 3-szög, és abban egy olvasójegy. Na most ezen az olvasójegyen pecsételve volt az utolsó kivétel a könyvnek, ez pedig 1948. január 9. Aznap születtem. Na, ezt azért mesélem el ezeket a dolgokat, mert a karma így működik. Csak nem vesszük észre. Tehát minden így van, egy rendben zajlanak a dolgaink, de nincs rá érzékszervünk, hogy ezt felismerjük. Ehhez mélyebben bele kell nézni a történésekbe. 100 ilyen történetet mondhatnék. Tehát ez a könyv úgy született, hogy éppen amikor elindult a félhold inváziója Európa felé, hogy megakadályozza a grál kereszténység és a naptudat felébredését a közép népeiben. Mert ez is egy olyan dolog volt, amit 150 éve már terveztek. Tehát erről könyvek vannak, hogy 1893-ban, abban az évben, amikor Rudolf Steiner leteszi az asztalra a szabadság filozófiáját, megjelenik C.G. Harrison tollából a transzcendentális univerzum. Magyarul is megjelent. Ebben a könyvben már az első világháborúról beszélnek, aminek el kell következnie. És az első világháború Közép-Európa ellen irányul, ahogy a második világháború is. És most vagyunk a harmadiknak a küszöbén. Tehát mindig a közép-európai régió kapja ezeket a serkentő csapásokat, hogy ne tudjon megjelenni az, aminek innen kell szétáradni a világban. De gondoljatok bele, hogy ehhez képest mi itt vagyunk, és dolgozunk, és ez nem jelentőség nélkül való. Amikor a kápolnát megrajzolta Imre, természetesen figyelmeztetett, hogy millió cirkusz, meghurcolás, minden lesz itt. Én megnyertem egy pályázatot,
és úgy tűnt, hogy 9 hónap múlva avatjuk ezt a kápolnát Ispánkon. Aztán jött a Covid, aztán jött a háború, és egyre messzebb tolódott az egész. És csak elég későn jöttem rá arra, hogyha ezt a kápolnát 22. március 8-án, amikor egy ritmusnak engedelmesen én föl akartam szenteltetni, ha ez akkor megtörténik, akkor nincs Makolec útlevél, amiből már 6000 van kézben az országban, most nyomjuk a harmadik 3000-et, nincs oltóprogram. Tehát amikor elvesznek tőled valamit a sorsban, akkor mindig oda készítenek valamit, de egy másik szinten. Mint például 2 elemet. Nem akarom elhinni, de hát lehet, hogy valami ocskaságot tettek bele. Gondolták, az nekem ez is jó, mi? Hát, nem, de igazából... De létezik az, hogy 2 óra múlva kimerül? Igen. De hát ez már volt használva. Már most vettük. Ma? Vagy? Nem, ma, múlt héten hoztuk el. Na. Jó. Akkor ezt vissza a zsebben. Köszönöm szépen. Elviszem én. Jó. Tehát amikor elvész valami, az sosem vészel igazán. Tehát az egy... Na most meg ez... Bocsánat, nem vagyok egy technikus alkat. Légy szíves, csinálj vele valamit. Köszönöm. Tehát, ha kitűzöl magad elé egy célt, és nem sikerül, akkor a legtöbb ember mit csinál? Hát akkor félreteszem, igaz? Belefogok valamiben, mert több örömem van. És az élete legnagyobb lehetőségét tette félre. Tehát amikor nem sikerül valami, az a legbiztosabb jele annak, hogy nagyon közelről foglalkoznak vele bizonyos szellemi lények. Manapság az ember már úgy elkanászodott, hogy csak a legmélyebb szenvedés, kudarc, szomorúság, melankólia állapotában tudnak közel kerülni hozzánk az életünket orientáló magasabb szellemi erők. Tehát az ember megmérettetik, hogy mikor mit ad fel. De még ebben is van orvosság, mert aki ismeri a karma törvényét, az tudja, és majd a biográfiában ez gyönyörűen megmutatkozik, hogy az emberben mindig párhuzamosan fut, egész földi élete nyomán az, ami lehetett volna, és az, ami lett. És a kettő között először csak egy kis hasadék van, aztán ahogy öregszik az ember, eltávolodik a dolgoktól, és elfelejt dolgokat, ez a hasadék szakadékká mélyül. És aztán egyszer csak felfogja, mert találkozik az antropozófiával, felfogja az emlékezés jelentőségét, tisztázza magában, hogy hiába gondolkodol, ha nem tudsz emlékezni, igaz? Mert ha én most azt mondom, hogy 6x6 az 36, ha nincs emlékezeted, akkor holnap újra tanulhatod az egyszer egyet, vagy bekötni a cipőfűződet. Tehát az emberben minden ott van az ételtestben, ami valaha történt vele, mióta a földre járkál. És a munka az enyém, hogy ebből az ételtestből egy széles panorámájú emlékezést ébresztek. És ez a feladatunk most. Emlékeznem kell, amilyen messzire tudok emlékezni a múltban, a jelen feladatom és a jövő érdekében. Ezt szolgálják a steineri gyakorlatok, és különösen az, amiről már annyiszor szóltam. Tehát amit nem tudok megvalósítani, de hordozom az emlékezetemben. Bármikor utána nyúlhatok, mert az emlékezés nagyon különös folyamat. Amikor te akartan emlékezel, tehát nem csak fölmerül benned, hanem azt mondod, hogy most emlékezni akarok erre az évre, mit tudom én, egy születésnapra, akkor nem az történik, hogy az agyadba kinyílik egy fiók, mert ott semmi ilyesmi nincs, hanem ami a földön lezajlódott, legyen az a tatárjárás, vagy a kommunista kiáltvány, annak az éteri energiája ott van a világéterben. Ami egyszer anyagi szinten megvalósult, annak az éteri mása ott van a Föld atmoszférájában. Egy beavatott utána tud nyúlni egy történelmi eseménynek, ahogy Steiner képes volt erre, a Golgotát így tudta megszemlélni, és így tudta elhozni nekünk az 5. evangéliumban, hogy mi történt valójában a Golgotán. Tehát én visszaemlékezem az 5 éves születésnapomra,
Az világ éterből hozom le az étert, és kötöm bele a saját étertestembe, mert ez a két éter ugyanaz. Születésemkor lehoztam valamennyit a világéterből, ami individuális éter lett bennem. Most minden emlékezéssel erőt kapok a világéterből, bennem az idő térré válik, és megjelenik bennem, ami a múltban keletkezett és megtörtént, tehát újra teremtést végzek. Ez minden egyes emlékezéssel így van. Aki operabarát, vagy egyáltalán el tud viselni egy olyan hosszú operát, mint a Parsifal, amit egy újra inkarnálódott igazi varázsló, egy kelta druida vitt színpadra. Ebben az utolsó inkarnációban úgy hívták, hogy Richard Wagner. Maga írta a szövegkönyvét a Grál operáknak. Nos, ebben van egy jelenet, amikor Parsifal ott áll a Grálvár küszöbén, mellette az öreg lovag, a mestere, és azt mondja, hogy fiam, ha itt belépsz, az idő benne térré válik. Na most ez egy beavatott mondat. Ez csak olyan embertől jöhetett, aki ismeri az emlékezés szellemi törvényeit. Bennem az idő térré válik. Minden este, amikor végrehajtod majd ezt a gyakorlatot, benned az idő térré válik, belső képekben fogod átélni, amit egész nap átéltél, lelkileg, szellemileg. És elindul az emlékezeted kitágítása. És ettől megnyílnak a szellemvilág kapui. Valójában tárva nyitva vannak, zuhog ránk a fény. Csak nem az a finom, óvóhelyi, szelíd, hanem kíméletlenül, láttatóan erős. De minden megnyílt. 1899. február 19-én véget ért az 5000 éves Káli Juga. Az 5000 éves sötétség, elszakítottság a szellemi gyökereinktől. Tehát zuhog ránk a fény, de nincs rá érzékszervünk. És ezért tanuljuk a szellemi alapokat, hogy újra érzékelni kezdjünk. Nem csak azzal a nyomorult 5-tel, amúgy is 12 van, de még abból az 5-ből is 4 az arcunkra, illetve a fejünkre van zsúfolva. Hát mire vagyunk képesek? A kutyám jobban szagol és lát, mint én. Hallásról már nem is beszélve. Tehát én mozgok egy ilyen keskeny sávban, aztán amit nem látok, az nincs. És ez manapság oda fejlődött, hogy ami nincs a képernyőn, az meg végképp nem létezik. Igaz? Tehát ez Európa pecsétje, és ez ma is érvényes. Minden könyvünkre ráteszem, ha nem a címlapon van, akkor a hátlapon. Én ezt ugyancsak William Blakehez fordulva lerajzoltam úgy, hogy ahhoz, hogy ez a szellemi látás és emlékezés és ez a fajta szabad gondolkodás kifejlődjön, ehhez nekem a lelki ismeretet is el kell indítanom önmagam felé. És íme az emberi lélekben Mihály arkangyal és a sárkány küzdelme. Minden egyes emberi lélekben ez zajlik, minden pillanatban bennünk. De most, amikor tudom, hogy honnan kaptam Lucifert, honnan kaptam Arimánt, miért engedték be őket a teremtésbe, hogy én ki vagyok adva ezeknek az erőknek, ha ezt megértetted, akkor elkezded ezt a szituációt megfigyelni és átalakítani. És mész a tulajdon szabadságot felé, ha hiszed, ha nem. Tehát ezért hoztam, ez is Európa pecsétje. Na most, ami ránk nehezedik, az nyugat felől a félhold árnyéka, és a félhold, ha újra megszállja Európát, el fogja nyelni a napot. Ezt nem engedhetjük. Ez nem lehetséges. Közép-Európának talpon kell maradnia. Ő pedig ott, ez a szép kis arc, az Arimán, az anyag, a hazugság és a halál szelleme, aki emögött, az invázió mögött, mint tervező lény, irányító lény él. Az utolsó sorban, na ott 2 érdekes kép van. Az egyik 1875, Alexander Ivanov, egy orosz festőműve. Ezt a 2 képet azért választottam, mert az analóg gondolkodást akartam vele egy kicsit megpiszkálni mindenkiben, bemutatni és megpiszkálni. Ugyanis nagyon kevés festő örökítette meg azt a pillanatot, amikor a názáreti Jézus, még nem Krisztus, a názáreti Jézus megy a köveken át, ereszkedik le a Jordán folyóhoz. És perceken belül megtörténik az én transzferencia.
Ezt majd a krisztológiában megtanuljuk. Az emberiség történetének döntő fordulópontja. Ugyanilyen döntő fordulópont az alatta lévő kép. Ugyanolyan döntő jelentőségű, mint a felső. Csak ez mostanában történt, amikor bemutatták az okos szemüveget, és ott ül az emberiség, füle, szeme lefogva, hozzádrótozva valami ketyeréhez, és egy másik ember, aki szabadon, nyitott szemmel, mosolyogva végig sétál ezen a termen. Makovics Imre mindig azt tanította nekem, hogy ha egy ember, egy teremnyi embertől azt kér, hogy mindenki csukja be a szemét, de ő a sajátját nyitva tartja, az egyéb gazemberségre is képes. Na most ez is egy fordulópont, amikor megválunk a maradék érzékszerveinktől. Átadjuk a technológiának. Legalább akkora súlya van, mint a felső képnek. De erről a két képről még fogunk beszélni. Alatta pedig 1972-ben Makovics Imre csinált egy vázlatot a 3 embertípusról. A luciferi ember, az arimáni ember és a naptudatú ember. És bizonyos tulajdonságokat felsorolt alatta, majd nézzétek meg, mert ezért nagyon sokan megsértődnek, mert a luciferi és az arimáni oldalon is, de főleg a luciferi oldalon olyan számunkra előnyös tulajdonságokat találunk, mint az áldozatkészség. Ugye, és mindenki azt mondja, de hát aki áldozatkész, az csak jó ember lehet. Aha. De ha 5 percenként bevasalja a másik emberen azt az áldozatot, ha a gyerek folyton azt hallja, hogy az életemet arra áldoztam, hogy téged fölneveljelek, akkor biztos, hogy ez a magas rendűségnek a megnyilvánulása? Vagy pedig a válveregetésnek? Ugye? Na, szóval ennyit a képekről, és most felvértezve magunkat azzal az elképzeléssel, hogy mindent újra kell gondolni. Képzeljétek el Steiner helyzetét. 1893-ban leteszi az asztalra a szabadság filozófiáját. Halálos csönd fogadja. Azóta sincs túl sok zaj körülötte. Azt hiszem, hogy egy francia filozófus egyszer azt mondta, hogy ha fel akarod mérni egy idea nagyságát, tüntesd el a földről, és nézd meg, hogy mivé válik nélküle a világ. Na, ilyen a szabadság filozófiája. Ilyen Steiner egész életműve. Amikor egyáltalán megemlítik, hogy élt, és tartott 6000-nél több előadást, és könyveket írt, és hihetetlenül bevilágított az emberi élet minden területére, akkor nagyon furcsa kommentárokkal időnként megemlítik. De nincs szó arról, hogy a következő 5000 évre a Szatya Juga végéig itt hagyott mindent, ami ahhoz kell, hogy az emberiség lelkileg egészséges és morálisan kifogástalan módon fejlődhessen a szellem felé, mert ez a végzetünk, ezért járunk a földre. De a tudomány, a vallás, a kultúra és a gazdaság legtöbb képviselőjének a gondolkodását még mindig képes homályba borítani a materializmus és bénítani a szellemfélelem. Ezért újra igazra váltjuk azt a régi mondást, hogy az ember mindig azt taszítja el magától a leghevesebben, amire a legnagyobb szüksége van. Holott a fénykorszak hozott egy új szellemi ökonómiát. Ma a megvilágosodott beszéd akadályozatlan. Önmagából keletkezik. Beszéd közben. Utat mutat holtaknak, élőknek egyszerre. És a megvilágosodott tudat rendíthetetlen. Meghaladja a beszédet, a képzeletet és a kifejthetőséget. Fel vagyunk ruházva ezzel a lehetőségekkel, de élni kell vele. Káris, aletheia. Adás, okság nélküli kezdés. Megteszem. Nem magamért, a világért. Aletheia, tanúja vagyok a világnak. Minden erőmet arra használom, hogy minden, ami elém kerül, legyen az ember, esemény, történés, a rejtettségből a rejtetlenség felé vigyek. Hogy minden világosságba boruljon. Ehelyett az intellektus mit csinál? Árnyalja a dolgokat. Nem is veszi észre, hogy mit mond, igaz? Árnyaljuk egy kicsit. Hát ne árnyalt, hanem emeld a fénybe. Beszélj róla. A szándéktalan véletlen valamikor a semmiből, igaz?
és mellette ott áll a másik. Én színpadra vittem ezt az ártó szellemet, Arzéniusnak neveztem el Arimánt, és vele szembeállítottam Európa gyermekét, Kaspar Hausert, aki 1812. Szent Mihály napján megszületik Karlsruhéban, a bádeni nagyhercegi család palotájában. Pár napos korában elrabolják, és bejárja a birodalmat a halálhíre. De nem hal meg. 3 éves koráig egy farmon nevelik, aztán 12 évig egy föld alatti lukban tartják. Se emberi kontaktus, se természet, semmi nem veszi őt körül. Kenyéren és vízen tartják. És akkor 16 évesen egyszer csak fölemelik ebből a lukból, ahol fölegyenesedni se lehetett, és 1828 pünkösd hétfőjén, a Szent Szellem ünnepén leállítják Nürnberg várospiac terére. Senki nem tud vele mit kezdeni. Hetek alatt olyan képességekre tesz szert, amit más iskolás gyerekek hónapokig, évekig tanulnak. Megtanul beszélni, megtanul írni, megtanul olvasni. Olyan dolgokat lát, színeket, sötét este, letakarva, megismeri a fémek kiáradását, látja az emberi aurát, elnevezik Európa gyermekének. Később Steiner elmondja, hogy ez a fiú, ez a lény Atlantis óta nem járt a földön. Azért érkezett, és azért is távolították el a trónörökségből, mert az ő feladata lett volna előkészíteni Közép-Európában azt a szellemi kultúrát, amiről az előbb beszéltem. Ha ő a bádeni nagyherceggé válhatott volna, akkor iskolai tananyag lett volna, amiről eddig én ma beszéltem. És akkor Rudolf Steiner 1861-ben nem egy sivatagba érkezik, hanem már előkészített terepre. De újra és újra mindig megpróbálják megakadályozni ezt a dolgot. Ezt a fiút megölik, meggyilkolják 21 évesen. De elfeledkeznek arról, hogy az ilyen élet után az ilyen halál 1000-szeres erővel hat vissza a földre. Tehát az ő szelleme Közép-Európa egyik vezérlő szellemévé változott. Közép-Európa fölött eddig is 2 vezérlő szellem uralkodott, az egyik Christian Rosenkreuz, a rózsakeresztesek nagymestere, a másik pedig Zaratusztra. Az ő lényéről a krisztológiában fogunk többet tanulni, és most a harmadiknak közéjük lépett Kaspar Hauser, és 3-an vigyázzák Közép-Európa sorsát, gondozzák a sors folyamatainkat. Ha elolvassátok Kaspar Hauser életét, magyarul is megjelent Jakob Wassermannnak a könyve, rengeteg könyvet írtak róla, 2 nagyszerű film is készült, Werner Herzogét ajánlom, nagyszerű, de tulajdonképpen Közép-Európa... Zavarhatok egy picit? Zavarhat. Lejjebb rakom a... Aha. Bocsánat. Semmi gond. Látvány. Ez így jobb lesz? Jó. Nektek is jó? Igen. Az a lényeg, Nem a hang volt, a látvány volt. Hogy... a látvány. Hát én a látvánnyal már nem törődök. Ilyesmikre nincs érzékszervem. Tehát, amit mi most itt elkezdünk, Rudolf Steiner sivatagban érkezik. Egy csoporttal inkarnálódik, mert sose egy személyben jövünk. Mindig hozunk magunkkal egy csoportnyi embert, akikkel már 10-szer, 20-szor, 30-szor voltunk a Földön, és azért születünk egymás közelébe, hogy az adott feladat fölmerülésével tudjunk egymásnak segíteni. Most neki ez annyira nem jött be, hogy valami elképesztő módon senki nem ébredt fel a közelében. Ennek több oka is volt, de ebben most nem akarok belemenni. A lényeg az, hogy egyedül kellett ezt a hihetetlen feladatot elvégeznie, és az első beavatását 18 évesen kapta egy cingárdiák, akinek életében nem volt annyi pénze, hogy a szobájában legyen fűtés vagy villany. Tehát olyan körülmények között jön a Föld egyik legnagyobb beavatottja, és az, hogy neki ilyen körülmények között kellett jönni, ahhoz köze volt Kaspar Hauser meggyilkolásának is. Tehát itt számotokra nagyon sok minden elolvasható lesz. Ha az érdeklődésetek megmozdul, akkor lehet keresgélni a történelemben. Szellemi feladatok iránt nézelődni. Steiner kapcsán még annyit arról a bizonyos 1861-es évről, hogy Új-Zélandon a maorik összehívják az ő szellemi vezetőiket,
Új-Zélandon az ő nevük Tohunga. Dél-Afrikában witch doktor volt, például a kikujuk között, akiknek a közelében éltem. A Új-Zélandon Tohungának nevezték, a Tohungák csinálnak egy konferenciát, és bezárják az új-zélandi varázslóiskolát, azért, mert megszületett a nagy fehér Tohunga, aki az egész világot fogja beavatni. Honnan tudták? Ugye? Mindenesetre Steiner a szabadság filozófiája után Goethe kéziratait készíti, verseket ír, tanulmányokat ír, magazint szerkeszt. Nyoma sincs a szellemi tanítónak. 1902-ben lép fel, először megvárja, hogy 42 éves legyen, és óvatosan körülnézve próbál maga mellé társakat találni. Hát nem sok sikerrel. Amikor végül is feláll és elkezdi ezt a működését, mindenki otthagyja őt. Van, aki bolondok házába akarja küldeni, az egész baráti kör szétrobban körülötte. És ott áll egy szál magában. És így kezdje el a működést. És akkor az első dolga az, hogy megérintse a modern ember intellektus által lefogott lelkét a kozmológia folyamatának bemutatásával. Ennek érdekében egy mondattal indítja az előadást, és ezt a mondatot mi ikonikus mondatnak tekintjük, egy második is követte. Én úgy gondolom, hogy jó lenne ezt a mondatot leírni, mert az akkor úgy hangzott, illetve úgy hatott, mint egy bombarobbanás. Ez a mondat úgy hangzott, a megváltás előbb volt, mint a teremtés. Ezt a mondatot adom az ebédhez. Lehet rajta gondolkodni, jó? Az lehetséges, hogy ezek az elemek gyorsabban égnek el a steineri tanításoktól? Vagy egyszerűen Ari már nem bírja tovább? Mert akkor vegyünk elemeket, én most már nem bízom a... Van? Jó. Most már... Jó. Tessék? Én mindent kikapcsolok, abba bízhat. Tessék? Addig sem merül. Hát de figyelj, tiszta új volt. Tegnap próbáltam ki, egy 4 órára. Jó étvágyat kívánok. A megváltás előbb volt, mint a teremtés. Tessék ezen úgy gondolkodni.